Na szevasztok srácok, én XD király vagyok, és eljöttünk egy újabb Fortnite-os videóba, és most itt leszek egyedül, itt lesz önmagam, és Zero Build, és ez most egy kihívás videó lesz, ahol a Zero Build Battle Royale, azaz a rendes Zero Build-el, és illetve a Reload Zero Build-el, ami új map most, ami bejött, azzal fogok játszani, mind a kettő két részből fog állni, hogy akkor megnézzük, hogy melyik mapon érek el jobb eredményt, írjátok le kommentbe tippeiteket, hogy melyik mapon fogok jobb eredményt elérni, és persze, ugye az előző Fortnite-os videómban a bal felső sarokban volt egy facecam, és hát megint ott lesz, csak mert az előző videóban elfelejtettem róla szólni, na mindegy, szóval most szólok nektek, szóval, ja, és azért nem volt egy hónapig videó, ennek könnyű magyarázata van, mert fel akartam venni egy videót, fel is vettem, csak ahogy hallgattam vissza, meg néztem vissza, hogy tökéletes legyen, hanghiba történt. Tehát a 6-7 percnél nem lehetett hallani a hangot, hogy nem volt hang, és hát onnantól a 6-7. perctől, onnantól végig nem volt hang, szóval kuka az egész. Mondjuk nem is volt olyan érdekes témája a videónak, csak azt hiszem abban csak Zero Buildeztem, és ennyi, és nincs időm mindent elmondani, mert már közben le is ugorjunk, ugye kezdjünk először a Reload Zero Build-el. Na, szóval, mint láthatjátok, megvettem a Chewbacca skint, mert én egy nagy Star Wars fan vagyok, szóval, ja. A örömömre a következő season Star Wars-os lesz, de nincs időm befejezni, mert jön egy pali, és kellenek a fegyverek. Most egy kicsit lehet, hogy csöndben fogok maradni, mert koncentrálok. Jó, de jó, 2 shoti. Sajnos nem működik a double pump, mondjuk örülnék, ha működne, de sajnos nem működik. Nincs is szerintem senki. Jó. Jó. Oké. És hát jól jön egy ár. Szerintem. Nem ártana egy ár. Nem? De a játék is így gondolja, hogy nem ártana egy ár, és meg is ajándékozott egyel. Palion. Hát ezt nem így terveztem, de jó. Meg fog halni. Na, mint láthatjátok, itt vagyok, hát az először sikeresen meghaltam. Akkor nincs fegyverem. Kaka van a levesben, nagy kaka. Kaka van, nem jó. Kéne egy fegyver. Hát nem jó. Hát eddig gyenge vagyok. Eddig gyenge. Jó, hát az elején az még össze is. Új, ezt a Slurp Juice, ezt szeretjük. Ezt nagyon szeretjük. Közben elértem a 80-as levelt. Jó. Hát nem tudom, hogy elvigyem magammal. Shield Bubble-t. Hát szerintem elviszem. Mert a múltkor is az azért öltek meg, mert nem volt semmilyen fedezékem, ami az én hibám volt, meg a Crash Pad Juniorral rossz helyre rotáltam. Mert csak le kellett volna durrantanom Shotival, na mindegy. Szóval, ja, kéne harcolni. Mert ugye, srácok, gondolom tudjátok, hogy ti is azt a videót szeretitek, ahol eseménydús, vannak benne harcok, lövöldözés, killek, a videós nyer, hát ez nekem pont nehéz lesz, de mindegy, szóval a videós nyer, és így meg lesz simán. Hát ez nekem pont nehéz lesz a győzelem, de mindegy. Lehet, hogy csak akartam, vagy lehet, hogy elmondtam a videóba, hogy kilőtt. Valaki lőtt. Na mindegy.
Szóval, hogy a következő season nagy örömre Star Wars-os lesz, mert ugye én nagy Star Wars fan vagyok, de sajnálatomra csak 1 hónapig tart, szóval lehet, hogy nem lesz videó majd a következő seasonban, mert csak grindolni fogom a leveleket, megveszem a Battle Pass. Hát, melyik a jobb? Slurp az jobb. Grindolni fogom a leveleket, meg ilyesmi, szóval lehet, hogy nem lesz videó, de ezt még nem látom előre. De az is lehet, hogy itt egy pali. Az fixen lehet, hogy itt egy pali, mert hallottam. Hallottam a lépteit. Mutasd magad. Nem mutatja magát. Itt van bent? Nem. Hát akkor ezt tök nyugodtan. Ki is lootolom ezt a chestet, semmi baj. Hát ezt szeretjük. Ez nagyon jó loot. Hát bekakkantás. Hát még ilyen jó lootom még soha nem volt. Jó, az a fegyvereket ne nézzétek, de inkább a lákkom, hogy egy mythic Rocket Launcher. Hát azért ekkora lákkot, hol nem kéne meghalni, lehetőleg. Lehet, hogyha az lenne a videó témája, hogy ott egy pali, küldjünk neki egy olyan ajándékot. Ez attól nem sikerül. Ja, ez Shockwave Grenade, vagy valami olyasmi. Hopp. Le kéne. Jaj! Fú, mint láthatjátok, már csak egy életem van. Ha most meghalok, akkor vége. Ja, de várjál, most jut eszembe, hogy az a videó témája, hogy melyik helyezésed, melyik videójáték, nem tudok beszélni, mert menekülni kell, mert itt egy pali. Várjatok, csak elmenekülök, utána folytatom a mondani valómat. Szóval az a videójáték téma, akármi, hogy várjatok. Így, meg kell lenni, handcannon, shoti, nem, helyette egy ilyen, és mehetünk is. Ja, jó, futi. Szóval azt akartam mondani, hogy most jut eszembe, hogy az a videó témája, hogy melyik izén érek el jobb helyezést, szóval amúgy lehet, hogy inkább visszaállok passzív módba, mert hát az volt a hibám mind a kétszer, hogy rámentem a harcra, azt ilyen mongrálok vannak ott, azt meghaltam. Mindegy, most inkább csak passzívan, okosan, távolabbról kéne megjátszani a helyzetet. Fád nem akarok kempelni, bokron nem akarok kempelni. Hogyha tényleg arra mennénk, akkor bekempelek egy bokorba, szevasz, azt utána megfogom, azt letúrom a végén a palit, az cső. Várjatok. Mint láthatjátok, nagyon jó a célzásom. Iróniában mondtam. 35, dead! Ez az! Megöltem egy pali, megvan a napi sikerélmény. Hoppá. Ott egy pali. Csak egy távolra kéne lövöldözni. Az egy galaxi! Srácok, az ott egy galaxi skin. Vagy lehet, hogy rosszul látom, de ez itt lehet, hogy előttem az ott egy galaxi. Én nem tudom, mit csinálok, ha az tényleg egy galaxi, akkor az egy nagy OG. Akkor az ott egy nagyon nagy OG player, ha az ott tényleg egy galaxi skin. Ezt a palitot, fú. Nincs nálam esetleg shield? Nincs, csak heal van. Fú, olyan gyorsan történnek az események, hogy amúgy lehet, hogy ez a videó vágatlanul fog felkerülni. De nem szabad meghalnom, ha meghalok, kész, vége. Jó, fel is híráltam. Nyugi, chill guy. Chill bro, chill guy. Chillek vagyunk. És nyugodtan kell megjátszani. Hopp, itt egy third party!
Pont akkor jön ki, nem szabad meghalnom. Ne! Nem, de hogy lő el? Hogy lő el? Ne lőj el! Hú. Hát nekem úgyis tök mindegy, ez a reboot vége. Azt is ki, jó. Fú. Bocsánat, srácok, az összes bocsánat az összes szedetlenségemért. Csak hát nem nagyon Fortnite-ozok, és nem vagyok hozzászokva az ilyen nagyon kaotikus endgame-ekre, és engem viszont ott megláttak. De én is látok ma őt. 38, még egy 38-as, bekapja, de én is bekapom. Hát, srácok, lehet, hogy itt a vége a videónak. Nem! Itt a vége a videónak, ha tetszett, akkor like, mert szerintem meghalok, szóval futás van, de remélem, hogy nem fog meghalni. Mennyi loot! Add ide az árt, add ide az árt. Mamut pisztoly, add ide, add ide, add ide. Nem, futás! Júj, ilyen...